A Gálút élményeit és emlékét visszük magunkkal azon az úton, amely előttünk áll, és amely a zsidó szabadság és országépítő munka földjére visz bennünket. Ezt az élményt és ezt az emléket nem fogjuk soha elfelejteni. A zsidó nép szebb jövőjének és a zsidó ország felépítésének biztos hitével veszünk búcsút, és indulunk el az Állia útjára. Ezt a hitet hagyjuk hátra mindazoknak is, akik itt maradnak a Gálútban, és akikről tudjuk, hogy gondolni fognak ránk, mint ahogy mi sem fogunk megfeledkezni róluk. 1941-ben ezekkel a szavakkal búcsúzott el a kolozsvári fiatalok egy Palesztinába tartó csoportja. Köztük a mindig mosolygós kamasz, akit Tatának becéztek társai. Az ő mosolya semmit sem változott az eltelt 55 évben. Abban a szerencsében volt részem, hogy otthonában ismerhettem meg a Kinerek tó partján fekvő Mágán kibucban. Arra kértem, mesélje el a kibuc megalapításának történetét. Jöttünk 17 évesek között, akkor elmentünk egy gazdasági iskolába, aki szintén a kibucban volt, ahol fél napot tanultunk, és fél napot dolgoztunk. 30 tagú csoport, hát az életem legszebb periódusa volt. Együtt voltunk fiatal 17-18-es fiúk, lányok, és 2 éven keresztül ilyen kollektív csoportban nevelkedtük. Ez egy nagyon szép emlékek vannak erre. Amit is nehéz volt, meg kell mondani az igazságot, nekem dolgozni. Hát eddig beszéltünk cionizmusról, és beszéltünk arról, hogy mi földművesek akarunk lenni, és sokat táncoltunk. Ez egy ilyen cserkész mozgalom is volt. De most kellett dolgozni. Amiről beszéltünk, és amiről neveltünk, most ezt meg kell valósítani. Úgyhogy az első időben ez elég nehéz volt, mert mi tudod, meleg vidéken lakunk, beérkeztünk nyáron, májusban, júniusban, aki volt 40-42 fok meleg volt. Dolgozni 4-5 órát nagyon nehéz volt. De, és aztán persze nem mentünk lefeküdni 6-kor, akkor volt délután tanulás, utána pedig volt olyan aktivitás. Előadások voltak, táncok voltak, mozik voltak, nem voltunk sosem, mindig fáradtak voltunk. De fáradtak, jó kedven, mondhatjuk ezt. Ez az meg, hogy ez a 2 év alatt szépen letelt, ezt is megtanultuk jól héberül. Megtanultuk a Bibliát, tanultuk az Izraelnek a történelmét és a geográfiát. És ez minden ebbe 2 évben, és tudtuk már, hogy mi vár ránk. Szóval mi tudtuk, hogy mi csatlakozunk az idősek testvéreikhez, hogy kijöttek 2 évvel előttünk, és ők már alapították, az ideiglenes helyen már megalapították a kibucot. És mi tudtuk azt, hogy mi folytassuk ezt a munkát. Aki volt, azt már előttük csinálták ezt a kibuci dolgot, akik jöttek Oroszországból, és jöttek Lengyelországból, akik csináltak 10-20 év egyelőtt. Szóval tőlük már tanultuk ezt. És tőlük is náluk tanultuk, úgyhogy folytattuk, akik ők kezdtek nálunk, a mi erdélyi természetünkkel, kicsit másképpen, de az alapja ez megvolt, szóval a kibucnak az alapja megvolt, a kollektivitás egyik mindenki egyért, te dolgozol, amit tudsz, a kollektív ad neked, ami neked jár, ebben nem volt probléma, mert ezt akartuk. És a régen, amikor elfogadtuk azt, hogy mit csináljuk, akkor nem volt nehéz probléma. Nehéz probléma elhatározni, hogy te maradsz, vagy nem maradsz. De amikor elhatározni, hogy maradsz, akkor az útadban megvolt, hogy nem kell mindent kitalálni. Icák Ájálon magyar-szlováki származású. Ő is a kibuc egyik alapító tagja. A kezdetekről kérdeztem. Már egész fiatal koromban a szocialista felfogás és egy bizonyos pillanatnyi, vagy egy bizonyos időben majdnem kommunista, mondjuk, hogy felfogás volt az, ami hatása alá kerültem, de később a cionista felfogás volt az, ami tulajdonképpen erősebbre került, és én már 17 éves koromban ott hagytam az iskolát az utolsó év előtt, befejezése előtt, és elmentem, amit úgy nevezek, hogy Haksarán, szóval egy előkészítő hely, ahol előkészítették az embereket arra, hogy amikor ide kerülünk Palesztinába, akkor még nem létezett Izrael, hogy mi képesek legyünk egy új települést és az új országnak mondjuk úgy részt venni ebben a dologba. A mi ideálunk az volt,
hogy nem csak, hogy visszakerülni, mondták, a munkához, hanem tulajdonképpen a mezőgazdasági munkához. És vannak a különböző teóriák, hogy van egy társaság, egy egészséges társadalom, hogy van megalapodva, és akkor lent, mit tudom én, ilyen réteg mezőgazdaság, ilyen réteg industriális, stb. És csak fent a ponton vannak ottan az intellektuelek, és mi ezt a háromszögöt mondjuk meg akartuk fordítani. És azt mondtuk, hogy mi, akiknek a szülei és a rokonai mindegyik, és az kinek a szüleinek az álmai az volt, hogy a fia doktor, vagy mit szóval orvos, vagy ügyvéd legyen, mi pont mezőgazdák akartunk lenni, és tulajdonképpen akkor a készítés ottan, és itt az országban is az alapja ennek a kibusznak kizárólagosan a mezőgazdasági ágakból került ki. Itt vagyunk a Kinneret udvarán. Ezen a helyen volt 4 kibuc, mikor megalakult, mielőtt még tudott menni letelepülni, itt voltak ideiglenesek. Itten kezdtem egy kibucot, itt tanulták, hogy hogyan kell egy kibucot vezetni, és mi Mágán voltunk a 4. kibuc. Utána már volt a zsidó állam, nem volt hely a ideiglenes helyekre, hanem mentek egyenesen letelepedni. Mi itten voltunk 8 éven keresztül, és vártuk, hogy legyenek felszabadult területek, lehessen új kibucot építeni. Itt ezek a helyen, ahol most láttátok, ezek voltak sátrak, barakok, lakott majdnem 200 ember, 100 gyerekkel, voltak kis tehenészet, voltak tyúkok, voltak bárányok. Itt kezdtünk tanulni, hogy hogyan kell építeni egy kibucot. Itt voltunk 49-ig. Akkor letelepültük a másik oldalon, a Kinneret másik oldalán, ott a Mágán Lajnabbi. Elszabadultak a földek, és minden kibucnak az alapja körül 200 hektár. Szóval amikor össze tudták gyűjteni 200 hektárt, akkor letelepültünk itt, vagy letelepültettünk volna máshol is. Mondtam neked, hogy mi akkor, mikor jött a sorunk letelepülni, akkor az egész ország felszabadult, és behetünk volna, ahol akarunk. De mi akartunk ide jönni a szíriaiak alatt. Hogy a kibuc, mint mondtam, legyen egy fortress, nem csak kibuc, nem csak kollektív falu, hanem egy olyan erődő salu, aki tényleg védte az országnak a határát. És ez olyan egyszerűen nem kellett meggyőzzük egymást, ez az életben benne volt, hogy mi menjünk, és mint ideálisták válasszuk a nehéz útat, és nem a könnyebb utat. Szóval mondta valaki, hogy miért nem menjünk, mert a tengerparton csinálnak kibucot. Szép hely van, minden. Hát itt is szép hely van. De... Gyönyörű, szép nagyon. Itt is szép hely van, de mégis letelepítünk a szíriaiak alatt, voltak a levegős légi távolság volt 2 kilométer. És ott vannak belőhetnek, mikor volt a 6 napi háború után, mikor felmentünk megnézni, hol voltak az szíriaiak, egy jó, távcsővel lehetett látni, mit vacsorázunk, mit reggeliztünk. És nem kívánták volna meg ők is, hogy úgy éljenek, mint a kibucba? De ezt bosszantották őket, ezt tudjuk azt. Ezt tudják azt, hogy bosszantották, mert körülöttük minden sárga volt, minden volt, és itt lent lenéztek, minden zöld volt, és mikor bombáztak bennünket, mikor arattunk, és mikor letettük a természt. Ez zavarta őket, mert ők mellettünk nincs semmi, és itt van egy paradicsom volt. Mágán kibuc lakosainak fő megélhetési forrását az intenzív déli gyümölcstermesztés jelenti, a banáné, az avokádóé, de az állattenyésztő telep és a strusztenyésztés is jól jövedelmez. Szemes Bandi bácsi, aki a 80-as éveit tapossa, lelkes és hozzáértő idegenvezetőnek bizonyul. Romániában az avokádóról mesélték, hogy na, azok a brazilok, ezek nem sokat dolgoznak a falusiak, mert van egy fa, és csak felnyúlnak a fekvés közben, és szedik le a gyümölcsöt, és eszik, és ezzel
el vannak látva annak is. Mennyit kell dolgozni, hogy Hát hogy mi legyen? sokat dolgozunk, mert nálunk intenzív gazdálkodás van, sokat fektetünk be, és kapunk sokat. Tehát a mi nem csak hogy sokat, de nálunk fontos a minőség is, mert kicsi ország vagyunk, és a víz probléma az, mint az egész világon nálunk még komolyabb. Tehát amit adunk, azból kell kapjunk minőséget és mennyiséget, és ez sok befektetéssel, a dacára a mai gépesítésnek bizony meg kell dolgozni, és a nyári nehéz meleg napokon, amikor 40 és 42 Celsiuszt van a hőmérőkben, bizony megérezzük a munkanap befejezését. A Kinerett-tó mellett fekvő, a kibusz szomszédságában levő csinos üdülőtelep számos hazai és külföldi turistát vonz. A kibuc virágzó gazdasági élete magas életszínvonalat biztosít. Mégis egyre több fiatal dönt más életforma mellett, megkérdőjelezve a kollektív falu létjogosultságát. A történelem folyamán is sokat kutatták és sokat próbálták magyarázni azt, hogy miért bizonyos embercsoportok fognak akarni egy ilyen kollektív életformát élni. Az én magyarázatom, ami magunkra vonatkozik, nem magunkra, mint Mágán, mint egy helyi kibuc, de mint a kibuci mozgalom, tulajdonképpen a bázisa szerintem három. Egy bizonyos szociális fogalom, szocialista és szociális felfogalom, hogy mi akarunk egy új társadalmat, egy jobb társadalmat, egy igazságosabb társadalmat felállítani. A második része az volt, amikor annak idején, amikor mi jöttünk ide, és mások még előttünk azelőtt jöttek ide, tulajdonképpen egy nemzeti feladat is volt abba, hogy mi a mai napig a kibucoknak egy jó része mindenütt a határok mellett vannak, tulajdonképpen ezáltal biztosították azt, hogy a határ maga, ez lesz a határ, ez lesz a jövő országnak a határa, ahol a kibucok léteznek, itt van a kibuc, tehát ez egy tény, és ezeket a tényeket tulajdonképpen a nemzeti intézmények is támogatták, és ez azáltal, hogy a földet megvásárolták, hogy nekünk bizonyos engedményeket voltak a különböző kötelezettségek szempontjából, viszont a kibuc maga épp azért, mert ő egy ilyen idealista, tulajdonképpen az egész Hotyák egy idealista Hotyák voltak idők, amikor a kibuc magára vállalta olyan dolgokat, amiket tulajdonképpen nem tartoznak egy rendes, egy normális, hogy mondjuk úgy kollektívhoz. Ma, amikor egy jó része, ez egy jó része, vagy majdnem mindegyike, mind a három része ennek a felfogásnak, lassan a fontossága kezd kevesebb lenni. Ma nem szükséges az, hogy Mágán itt legyen, mert a határon ott valamivel feljebb, ott van a hadsereg. Ma nem szükséges az, hogy mit tudom én, a kibuc elmenjen, a kibucnak tagjai elmenjenek valahová dolgozni, mert ezt el kell foglalni, van itt elég ember, és az ország ma már meg van szervezve, az összes szervei működnek, és ők tudják, hogyan ezt hogyan csinálni, ahhoz, hogy ezt az egész társadalom megtörtse. Tehát az egyedüli dolog tulajdonképpen, ami megmaradt, és ami az egyedüli bázisa lehet, ha ezt a mi fiataloknak be fogjuk tudni bizonyítani, ez az ideál ahhoz, hogy egy jobb és egy egészségesebb és egy mondjuk úgy igazságosabb életformát élni. Csak ez az, ami biztosíthassa azt,
hogy a kibuci forma, ez a kibuci életforma tovább fog létezni. Összesen az országban mai napig valamikor 3%, ma valamivel kevesebb, mint 3%-a a lakosságnak lakik kibucokba, és tartsa magának ezt a bizonyos felfogását. Csak sokszor foglalkozott az a probléma, hogy meséljem el először a fiamnak, vagy az unokámnak, hogy mégis mit csináljuk, hogy hagyjunk magunk után valamit. Hogy mit csinál vele, az az ő problémája. De hogy én érezem, hogy mondjuk befejeztem egy ilyen cirklot, egy kört, ezt sem dolgoztam, ezt is csináltam, most hagyok magam után egy bizonyos múzeum formájában egy nyomnak ennek az időknek. És akkor kezdtem gyűjteni a fényképeket, és valakik, akik jobban írnak, mint én, azok írták a meséket, és most mondta, kiadunk egy könyvet a mi mozgalmunknak a történelméről.